Weiner Leo alapfokú művészeti iskola növendékének műsorával köszöntötték a közönséget Szigetváron. Különleges esemény okán gyűltek össze a meghívottak, ugyanis Somló Tamás mellszobrát avatták fel a Vigadó előtt. A 2016-ban hosszantartó betegség után elhunyt zenész évtizedeken át volt aktív részese a szigetvári zenei életnek. Az ünnepségen legjobb barátai és kollégái emlékeztek meg róla, többek között Horváth Csárli, akivel gyerekkoruk óta ismerték egymást. Nagyon szerettem, nagyon-nagyon hiányzik az én lakásomban, ott van a fényképpel. Nagyon sokat voltunk. Tehát ha jön neki, hogyha volt valami bulija, akkor mindig meghívott. Én nekem több volt, úgyhogy én is nagyon sokszor meghívtam. Felszólalt Demjén Ferenc is, aki szintén nagyon jó barátságot ápolt Somló Tamással. Azt mondja, az egyik legfelismerhetőbb tulajdonsága a késés volt, de ezt sosem rótták fel neki. Nem lehetett ráharagudni egyszerűen, azért nem, mert nem volt értelme. Szóval, ha haragudtunk volna, akkor is olyan a pofát vágott. Nem szól ez szocsalat, nem érdekli. Szóval lepergett róla minden, ami amúgy nem tetszett nekünk néha-néha. De ilyesmi se volt, mert már megszoktuk, és ezt akkor lett volna baj, hogyha nem csinál valamit rosszul. Frey Reisz Károly elmondta, hogy a most felszólalt emlékezőkkel és Somló Tamással nagyon szoros kapcsolatban álltak. Ha rágondol, mindig a mosoly jut eszébe. Ő egy igazi natur hippie volt, aki tulajdonképpen semmivel nem törődött. Ő ezt az egész életet úgy nézte, hogy nincs semmi fontos dolog. Itt az embernek élni kell az életét, csinálni kell, amit szeret. A mellszobor felavatása mellett további meglepetéssel is készültek a vendégek számára. A Vigadó melletti kistérnek ugyanis eddig nem volt neve, így mostantól a dr. Somló Tamás tér névre hallgat. Ezt a táblát is leleptezték az ünnepségen. Mehetünk?